Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom nektek, hogyan is lehet a gyorsmetszősík segítségével módosítani egy alkatrészt. Kattintsunk jobb egérgombbal a síkra, és a helyi menüből válasszuk ki a gyorsmetszősík parancsot. Amellett, hogy maga a modell enyhén áttetszővé válik, megjelenik az alkatrész metszete a kiválasztott síkban különböző színű kontúrokkal. A lilával jelölt kontúrvonalakat és görbéket mozgatva változtathatjuk meg az alkatrész geometriáját. Azonban, ha kikapcsoljuk a gyors 3D funkciót, akkor a határozott kontúrok nem módosíthatók. Tehát a teljes szerkeszthetőséghez használjuk a gyors 3D-t. Másik nagy előnye ennek a nézetnek, hogy miközben méreteket módosítunk vagy újabb műveleteket hozunk létre, a gyors metszet automatikusan frissülni fog. Egy adott területre is koncentrálhatunk. Láthatóságukat pedig beállíthatjuk a rejt mutat eszköztárban vagy a tervezői fal legtetején. Köszönöm a figyelmet! Sziasztok!